Ismét jelentkezünk videoblogunkkal, itt az RH-nál. Most éppen azt veszik fel, hogy Zsolt fölment a fára. Igen, alias Tomi, büdös cigány. És most meg fogjuk dobálni ringlóval. Már kővel? Mivel? Na, sor. Na, akkor dobáljuk már. Anyád, ez fáj! Ez olyan, mint az Anti-Fitness Clubtől hogy van? Az a fűző. Jó. Ugorj le a kurva anyát! Most verjétek agyon. De ne essen ám, ez szaros lesz. Fejünkkel. Húzd a szivat, Geri! Add ide, balni. Jó, elég lesz. De... Jaj, mekkora arc! Nagyon szép, hogy A köszönöm. kurva anyát. Ne káromkodj. Én a Peti. Ádámnak kurva anyád. Gyertek el! Szintű! Faszfej. Ne bánts! Menj már kurva anyád. Zsaruk. Ebben a kocsiban éppen szoptak. Nem áll, mert így is lefedi. Ja, tényleg. Jó, most... Ennek köz. Aha. De hogy szoptál, menj oda a szűközbe. Annak te parad. Basszeg! Valaki menjen oda, az verje meg. A 3 péniszfej. A kurva anyát! Búcsúzunk! 6. videóblogunkból! Éppen meg akarnak baszni! A kurva anyátok! Ezt láttál, félelemmel élek. Anyád, a szívem 1000-rel vár kurva anyukat, ők vertek meg majdnem. Anyátok! Nem áll, hülye. Ne szépik a gazdám. A passzát. Na láttátok, hogy anti-fitness slalom nem esett. De búcsúzunk a videoblog, a 6. videoblogunknak. Köszönjük szépen. 2010 0-24. fél 9. Van. Van. 13. Ja. Van. 20-13. Van. Ádám. Dante. Sportembereknek teli az ország. Geri. Sportembereknek teli az Tomi. ország. Tomi! Én is azt csinálom, ha nem szívják nagyban! Na, elég. Jó. 3, 2, 1. Imo Band! Geri. Legnagyobb arc. Most kapott egy pont. Na, búcsúzunk 6. videoblogunk. De ne a földre! Búcsúzunk 6. videó... A kurva anyja. 6. videoblogunk. De most már muszáj búcsúzunk. Remélem...